Sziasztok! Ebben a videóban össze fogjuk méretetni a Steam Deck-et, a PlayStation Portált és a Nintendo Switch OLED-et, és ki fog derülni, hogy számomra melyik a legjobb. Megmondom az őszintén, hogy voltak, amiben nagyon-nagyon csalódtam, és volt, ami egy hatalmas meglepetés volt számomra. Úgyhogy kezdjük is a videót! Térjünk is rá elsőnek a jó dolgokra, mert rosszat is tudok azért róluk mondani. Viszont elsőnek a Nintendo Switchről szeretnék beszélni, aminek rengeteg jó előnye van, és inkább kevesebb hátránya szerintem. Az első nagy pozitívuma az, hogy könnyű, bárhova hordozható, ugye már, mint a többi is, viszont ez azért kisebb, mint a többi, és még az, hogy ez inkább nem csak egyemberes, több személyes is, hiszen hogyha bárhova elviszed magaddal, akkor megfogod, lerakod egy asztalra, kinyitod ezt a kis klappét hátul, leteszed, leveszed róla a kontrollert, és már rögtön tudtok vele játszani, ketten is akár. Szóval ez hatalmas nagy pozitívum neki. Ugyebár a diszpléje is, hiszen már csináltak neki egy OLED-et is, szóval ebből a Nintendo Switchből kettő fajta van. Van a régebbi is, van a Nintendo Switch Pro OLED, mondjuk az első is Pro. Viszont azért egy minimálisan, de tényleg itt csak egy nagyon-nagyon minimálisan nagyobb lett a kijelzője, és jobb is. Ami még egy nagyon nagy pozitívum, ugyebár, hogy lehet cserélni a kártyákat. Sok olyan ember van még egyébként, aki nagyobb konzolokhoz is inkább CD-t vesz, mint hogy letöltse, mert hogy jól jön vele, hogy nem játszik már vele, akkor inkább eladja, vagy cseréli, és nagyon sokan szereti még ezeket a kis kártyákat is. Én is úgy vagyok vele, hogy sokszor ilyen kis kártyát beletenni, mint hogy állandóan letöltögetni. Szóval ez is egy hatalmas nagy pozitívum, lehet belerakni kártyát. Hiába a vékonysága és a kicsisége ennek a kézi konzolnak, mégis nagyon jó az akku kapacitása. Minimum 3-4 óra hosszát úgy el tudtok vele játszani, hogy észre sem veszitek. Nem melegedik be, én ezeket nem tapasztaltam rajta. Zökkenőmentesen lehet játszani. Pici hiánya van, ugyebár a grafikával, viszont mondom, 3-4 óra hosszát úgy el tudtok játszani vele, mint a húzat. Térjünk is hát gyorsan a Steam Deckre. A Steam Deckről, amit nagyon nagy pozitívum tudok mondani, az a minősége. Mikor megfogod a kezedbe a gombokat, amikor lenyomod, maga a joystick része, eszméletlenül nagyon nagy, magas minőség. A grafika, akármivel játszol, bármilyen játékkal, észrevettem, hogy egy minimálisan le van butítva, de nem fog neked a játék élményedből elvenni. Ezeket mind pozitívumnak tudom bevélni, hiszen ahogy megnyomod ezeket a gombokat, a Nintendo a közelébe se jöhet. Sokkal ergonomikusabb is egyébként, amikor megfogod. Kézre illő, nem fárad el olyan hamar a kezed, mikor játszol vele, viszont nem tudsz vele sokáig, de majd erre mindjárt rátérünk. Ezeket a pozitívumot tudok mondani. Jelen pillanatban ez a PS Portál a nagy kedvencem, azért, mert én PS rajongó vagyok, nagyon szeretem a PS5-ömet is, és a kontrollerjét. Ahogy láthatjátok, ezen a PS Portálon ugyebár a kontroller ketté van szedve, és közé beraktak egy kis displayt. A displaye nagyon jó, ugyanúgy a kontroller világít, baromi jó a minősége. Közben, hogy hallottátok, lemegyem a háttérbe, bekapcsol a PSM is, és úgy csatlakozik a PS Portál. Szóval egy hátrányt rögtön elmondani, ezzel a PS Portál csak is akkor tudtok játszani, hogyha minimum van egy PS5-ötök. PS4-en nem tudom, hogy működik-e, azzal nem próbáltam. Kell hozzá egy PS, gondolom a PS4-e is működik egyébként. Szóval kell hozzá egy PS, éppen vágok is, most jutott eszembe, hogy kifelejtettem azt, hogy milyen játékokkal tudtok játszani. Ugyebár ezen csak is PS játékokkal, mivel a PS-hez hozzá kell kötni, csak PS játék, semmilyen más játékkal nem tudsz veled játszani, ami nincsen rajta a PS-eden, nem töltötted le. A Steam Deckkel csak olyan játékokkal tudsz játszani, amit támogatja a Steam Deck, viszont még le lehet egyébként tölteni, hogyha asztali módban vagy, más játékokat is. Nagyon bonyolult, próbálgattam, nekem nagyon sok játék ugyebár nem sikerült, nem tudom, hogy miért, szóval én csak is
konzoli módba szoktam használni inkább, nem asztali módba, és ott minden játék, amit letöltök, általában el szokott indulni, eddig nem volt vele semmi problémám, sok játékot kell ugyanúgy fizetni. Valamiért most nagyon olcsók rajta a játékok, nem tudom miért, azt vettem észre, hogy nem olyan drág egyébként a játékok, mint például PS-re, ott sokkal drágább a Nintendo. Nintendo-ra nagyon drágák a játékok általában. Szóval, hogyha nagyobb nevű játékkal szeretné játszani, akkor azért mélyen zsebedbe kell nyúlni, mert minimum 50 eurók szoktak lenni, viszont én a például a FIFA 24-et erre a Nintendo-ra, hogyha jól tudom, valami 20 euróért, 6000 forintért vettem meg, ami nem drága, szóval azért nagyon sok akció szokott lenni, és még egy nagyon nagy pozitívum egyébként, hogyha a Nintendo-n veszel játékot, szóval letöltöd, akkor mindig kapsz érte pontokat, és ezeket a pontokat be tudod váltani, szóval vagy a következő játék sokkal olcsóbb lesz, vagy pedig ingyen meg tudsz venni sok játékot, hogyha már annyi pontot összegyűjtöttél. Most pedig térjünk vissza a videóhoz. Ha már itt vagyunk a PS-nél, akkor rögtön rá is térnék a negatívumra. Amit már mondtam, az, hogy kell hozzá egy PS. Szóval ezt a konzolt úgy kell venni, hogyha már van egy PS-ed. Hogyha nincsen, akkor ezzel nem fogsz érni semmit. Még egy negatívum, ugyebár itt van lent a jack, dugó, és bluetooth-osan nem tudsz rögtön hozzáadni semmilyen füles, csak is, amit ehhez veszel meg, és az 200 euró felett van. Ez egy negatívum szerintem, mert egy olcsó fülessel nem nagyon tudsz vele játszani. A pozitívumhoz azt még hozzaraknám egyébként, hogy vettem egy 10 eurós gagyis fülest, hogy kipróbáljam, egy jackeset, szóval PS Partin ugyanúgy tudsz beszélgetni, és ugyanúgy hallanak téged, ugyanúgy le tudod venni a játékhangot, fel tudod venni a PS Parti hangot, szóval ezeket meg lehet oldani, ez egy plusz dolog. Csak ahogy elmondtam, hogyha egy nagyon jó fülessel szeretnél ehhez játszani, akkor gondolj arra, hogy ha bluetooth-os és nem szeretnék kábelt, akkor kicsit a zsebedbe kell, hogy nyúljál. Még egy negatívum az, hogy egy minimális internet szakadozást azt észrevettem, szóval nem mindig annyira jó az internetjel, ez lehet, hogy az én interneteven múlik, lehet, hogy ez másnál nem volt így. Kipróbáltam, hogyha más internetre rácsatlakozol, akkor ugyanúgy tudsz játszani a te PS-eddel is, annyi, hogy a PS-ednek mindig be kell kapcsolva lennie. Szóval arra számítsál, hogyha mondjuk esetleg lehet otthon áramszüneted volt, de te valahol máshol vagy, és úgy szeretnél játszani, akkor lehet, hogy ez egy kis gubanc lesz neked, hogyha nincs ilyen probléma. PS-edet mindig energiatakarékos módba kell tegyed, és akkor mindig be tudod kapcsolni a PS portálon keresztül, ugyanúgy tudsz vele játszani, szóval ez előny is, és egyben hátrány is. Térjünk rá a Steam Deckre. Ennek kicsit sajnos több hátránya van, mint előnye. Ugyebár ezt hamarabb megvettem, mint a PS Portált. Ha tudtam volna, akkor csak PS Portált veszek. Steam Deck-nek nagyon nagy hátránya az az, hogy az akkukapacitása az borzalmasan rossz. Szerintem maximum egy órát nem tudsz vele játszani, mert rögtön lemerül. Le kell venned a fényerőt, hogy egy órát ki tudjál húzni vele. Nekem hamar merül, nem tudom miért. Mondom, egy órát nem tudok vele rendesen játszani. Úgyhogy max grafika, fényerő, pikpak lemerül. Még egy nagyon nagy hátránya, hogy hangos. Sokszor játszol vele, most pertanat nem, hangos egyébként, hogyha egy olyan játékra játszol, ez Apex, akkor elég hamar felmennek itt a ventilátorok, és elég hangos lesz. Szóval ez egy nagy hátrány, ami nagy előnye még ennek az, hogy bluetooth-os füles rá tudsz kötni, és ugyanúgy tudod használni. Van rajta Discordtól kezdve minden, szóval ugyanolyan, mint egy PC. Képzeld el azt, hogy egy kis PC-d van, és úgy játszol vele. Van hátrányok is, mivel például Fortnite-ot, meg ilyeneket nem tudtam leszedni, a koddal nem tudok vele játszani. Nem tudom miért, egyszerűen nem tudtam összehangolni őket. Láttam már a YouTube-on felvételeket, hogy játszanak vele. Nem tudom, hogy hogyan oldották meg, én mindent megpróbáltam, egyszerűen nem működik rajta a kod, nem működik rajta a Fortnite. Vagy csak olyan játékokat tudsz játszani, amit támogat a Steam. Mondom, nem tudok vele sok játékkal játszani. Ennek vannak azért hátrányai, hogyha ilyet szeretnél venni, akkor minimum vegyél hozzá egy nagyon nagy powerbankot, mert pikpak le fog merülni. És térjünk is át a Nintendo Switch-nek a hátrányaira. Megmondom őszintén, hogy én nem tudok sokat panaszkodni erről. Az, hogy nem annyira jó a fogása. Nekem, ahogy a kezembe veszem, nem jó a fogás, és hogy nem tudom, halljátok-e, de kicsit ilyen gagyi. Szóval nyikorog, a kontroller nem olyannyira feszt rajta, és nagyon hamar elromlik rajta ez a kis gumi, ahogy észrevettem. Szóval ilyen kis hátrányok vannak, de nagyon sok embert ez nem zavar. Engem ez kicsit zavar az, hogy ahogy halljátok, mikor játszol, akkor nyikorog a kezedbe, és mikor megnyomod a gombokat, hát nem a legjobb minőség, de
a játékélményed attól függetlenül jó. Szóval ennyi lett volna az én kis bemutatom, hogyha tetszett, akkor ne felejts el feliratkozni a csatornámra, ha nem tetszett, akkor is, mert ingyen van, plusz, hogyha valamit elfelejtettem volna, és szeretnél tudni, akár a Nintendo Switchről, a PS Portáról, vagy pedig a Steam Deckről, akkor ne felejts el írni egy hozzászólást, és ott meg tudjuk beszélni a dolgokat. Ha esetleg valamit nem jól mondtam, azt is le tudod írni, és ott tudunk beszélgetni. Találkozunk a következő videóban. Sziasztok, én Milán voltam. Arrivederci!